2, 1. Császtok, én Kriszti vagyok. És Eldavid, mindenütt 02. És ugye első videónk ezen a csatornánkon, majd ugye mind a kettőnknek van külön csatornája. Ha nem ismeritek, iratkozzatok fel, Eldavid 04. Nem kell, majd belinkelem, és akkor ugye Hunger Games-ezni fogunk, és akkor vágás. Kezdődik ugye, a jólopakot használom ugye, ott van Dávid, rá is közelítek, és ugye most kifelé haladunk, azt akartam még elmondani, hogy ő rangos, ő titán, én rang nélküli, de lehet, hogy leszek majd, nem tudom milyen rangos. Bármi, mindegy, Dávid, meneküljünk erre. Erre ugye ezt a pályát mind a ketten úgy ismerjük, mint a kisújunkat. Sőt, jobban ismerjük, mint a kisújunkat. Hát én a kisújjamat sem ennyire nem ismerem, olyan távol el. De tudod, az iskolában, mert ugye mi osztálytársak vagyunk. Követ a lábam! Követ a lábam! Igen! Ez olyan szó! Mindenki engem utánoz. Ez miért szomorú? Gyere fel! Szia! Au, beragadtam. Letép, az vége. Amúgy tudod mi lenne jó? Hogy ilyen nagyon életű lenne a Minecraft, és akkor tudod, beragadunk valahova, és letépi a lábunkat. Ugye a csatornán lehet, hogy lesznek vlogok, akkor ugye gameplayek, hát inkább ilyen Mester MC gameplay lesz, meg ugye mi nem egy házban lakunk, nem testvérek vagyunk, és így nehéz lesz vlogokat csinálni, tehát ne várjatok nagyon sokat. Úristen, de megijedtem az ocelottól. Ez jó. Chest! Első chest, amiben aranykardisztik. Ugye a fakard az jobb, mert az ugyanannyit sebez, és ennyi. Itt nagyon sok chest van, gyere! Itt öldögéltem diaszetteseket. Ugye, mert most már van démánt, és akkor így craftoltam. A másik az az enyém. Ó, de jó cuccok! Ó, tiéd. Én megyek a másik. Én megyek innen, mert itt is van. Kérsz kaját? Nem van. Tényleg köszi, hogy mondod, hogy kaja, ugye. Ne esd le. Éj, leestem. De legalább vízbe. Te vagy legközelebb hozzám. Nem látom. Te vagy legközelebb hozzám. Nézd a iránytűt. Jó, hogy te ott vagy. Ó, ebben... Ó. Nézd már az iránytűt, te. Kérsz kardot? Kopasz. Ja. Látom, arra van. Jó, látlak, Dávid. Kérsz kardot? Persze. Hogy nem. Amúgy már csak 4-en vannak rajtunk kívül. Nem sokára, akkor 6 játékos maradt. Hol vagy? Itt vagyunk a házi fónál. Itt vagyok mögötted. Szia! Hol. Ja, jó. Itt fog, dobjad. Hogyan kükard? Kükard! És adok aranyat. Lent van egy gyerek, Láttam. Itt volt lent egy gyerek. És csak 3 perc telt el a játékból. Gyere már, Dávid! Ó, arra mentek. De nézzen már az iránytűt. Látom. És pont az ellentéten. Vágásom így jobb cuccunk lesz. Ugye Dávid most meghalt. És így valahol itt repkedek. Itt egy chest. Ó! Itt vagyok veled. De megy. Megfigyelve. Gyere. Itt egy chest. Itt. És én még nem látom, szóval. De most nem mozogjál, Petika. És melyik van közelebb hozzám? Hogy érzed, hogy nézd, hol van, nem látok. Rád. A spawn felé haladsz.
Az pófej. Úristen! Hú, hogy egymásnak ütköztek. Megöltek? Na, hát vágás arénához. Hát elég hamar sikerült bejönnünk, volt egy olyan 20 másodperc. Annyit sem. Amíg 5 másodpercnél 5 másodpercig vágás. Indul Ja. az aréna. 2, 1. Ide le, ide le, ide le, ide le. Itt van egy alagút. Ugye le lehet hívni. Itt van egy alagút, nem is tudtam. Nem veled voltam itt? Ott van Nem. a túloldalt egy chest, de várjál. Akkor vágás, amíg visszajövök és Dávid véd. Megöltem egy gyereket, de vas meg alma, azért nem megyek oda. Vagy hogyha megöltem ugye a gyereket, aki megölte Dávidot, megbosszultam. Léci, chest. Megölted a barát. Amiben nincsen persze semmi, hát. Miért lenne benne valami? Jó, Megölték a barát. remélem. Az egyetlen barátom. Jó, Én- nem egyetlen. Hát jó, akkor én addig Maradj itt. jumpolok. Akkor ugye chest, ugye egy gombaragú. A kedvenc kajám a répa, répát akarok. De miért Hát nincs az Hunger répa? Games-ben nincsen. De ott Nem érdekel, akkor is répa kell. Ó, Ugye lesz egy Minecraft vlogunk, és hát Dáviddal már készen vagyunk, csak nem sokára betesszük, ez a videó végére már lesz. És ugye majd fölöttünk lesz a kedvenc kajánk, Dávidnak az alma, ami nekem van, és nekem meg a répa. Nyami! Fincsi répát én szerintem igazából. Fincsi. De nyersen. Nem áll, de ne szkenneljél nekem. Jó, Ez arra. én szkennelek. Nem, ez így. Felszek, ha engedjél. Ide sebződök egy óriásit. Vagy mindjárt kidob a szerver. Jó, Amúgy bocsánat a háttérzúgásért, de még nincsen saját képem. nincsen szakszerűen. 2 vassisak. De nem öt. Ó, nincsen, nem tudott senkinek sorra adni, ez olyan szomorú. Itt hoztam a gyerek. Akkor rámegyünk. Úgy már régen volt nálam, hogy hívják, láda. Dávid, most ott vagyok, ahol. Megöltek. Belerögtek a lávába. Egy csúf volt az a gyerek. Csúful nézett ki. Ne! Fakardos! Megölöm! Megölöm! Megöltek. Hát ennyi lett volna ez az első Hunger Games-es videó. Ha tetszett, lájkoljátok, iratkozzatok fel az én csatornámra, az ő csatornájára, illetve erre is. Én Chris Wave voltam. És Eldavid. Sziasztok! Sziasztok!